Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. Sziasztok! Préselt csülköt készítünk, speciális eszközök nélkül. Tartsatok velünk! Van az úgy, hogy sehol se sül át. Van az úgy, hogy jól odaég. Olyan szép, mint ott a fotón. Sose csináltam még. Először is puhára fogjuk főzni a csülköt, itt látható a miénk, 2 kilogramm. Ehhez szükségünk lesz vörös hagymára és fokhagymára, babérlevélre, sóra és szemesborsra. A csülkünk szépen tisztított, de óhatatlan, hogy a hajlatrészben néhány sörte megbújjon, azoktól pörzsöléssel szabadulhatunk meg. Ha erre nincs külön eszközünk, egészen egyszerűen tartsuk a tűzhely lángja fölé. Ezután vízben egy késsel könnyedén lekaparjuk, áttisztázzuk, és menet közben ezeket a pecséteket is kivágjuk. Ha mindezekkel megvagyunk, mehet is a csülkünk egy nagy fazéknyi vízbe, és megkezdhetjük a fűszerezését. 2 teáskanál sót teszünk bele, egész fekete borsot, egy nagy fej vörös hagymát, 5 gereszt fokhagymát és 4 babérlevelet. Lefedjük, és csak addig hagyjuk közepesni a nagyobb lángon, amíg forráspont közelébe nem kerül. Amikor a víz felpezseg, a lángot visszacsendesítjük. Keletkezik egy kis hab, ezt le is lehet szedni, de nem muszáj, mert menet közben úgyis el fogja főni magát. A csülök főzésére kilónként minimum 1 órát kell szánni, mi azt szerettük volna, hogy jó puha legyen, 2 óra 40 percet adtunk neki. Vesszük is ki, legyünk nagyon óvatosak, nehéz és forró. Ha a csülkünk jól megpuhult, a kisebb és nagyobb csont néhány tekerés után könnyen kihúzható. Ha valakinek nem adná magát olyan könnyen, tegye még vissza a vízbe egy kicsit főni. Mielőtt tovább mennénk, a húsunk még úgy is hűl, ejtsünk néhány szót erről a gyönyörű, aranyszínű léről, amit kaptunk. Nálunk ez sem megy veszendőbe. Ha más is felhasználná, és zavarja ez a keletkezett zsírréteg, leszedheti. A leves zöldségeken kívül csak sót és petrezselymet adtunk hozzá, végeredményül pedig egy nagyon ízletes zöldséglevest kaptunk. Most már kissé visszahűlt a csülkünk, jöhet egy újabb kör ízesítés, só, őrölt bors, piros paprika és 3 gereszt fokhagyma felhasználásával. A csülköt elkezdjük közepes darabokra vágni. Ugyanúgy belekerülnek a kövérebb és bőrös részek is. Ezen a ponton kedvünk lett volna nekiülni kenyérrel és tormával, de ellenálltunk a kísértésnek. Megvagyunk a darabolással, jöhet is 2 teáskanál só, egy szűk teáskanál őrölt bors, egy nagy teáskanál piros paprika, és a 3 gereszt fokhagyma lereszelve. Ezt aztán jó alaposan összekeverjük. Kevergetés közben adjunk hozzá néhány evőkanállal a főzőléből is. Mi egy püspökkenyérformát készítettünk elő, ennek a hossza 30 cm, kibéleltük folpakkal, és ebbe halmozzuk bele a fűszeres, darabolt csülköt. Időnként itt is adunk hozzá a főzőléből, és tovább rakjuk, tömörítjük a húst.
A csülök a formánkat ki is telítette. Kanállal alaposan egyengessük el, és nyomkodjuk át. Amikor a kanállal már kellőképpen letömörítettük, bebugyoláljuk a folpakkal. Papírtörlőt teszünk a tetejére, és jöhet a súlyozás. Ilyenkor tesz jó szolgálatot nálunk a francia kis szótár és a súlyzótárcsák. Mehet is be egy éjszakára a hűtőbe. Szerencsére csak egyet kellett aludnunk ahhoz, hogy kicsomagoljuk. Lefejtjük róla a folpakot, és óvatosan ráborítjuk egy deszkára. Így néz ki a mi préselt csülkünk, és nézzétek, ilyen szépen szeletelhető. Fogyasztható reggelire vagy korai vacsorára, de akár az ünnepekkor a hidegtál részeként sem vallunk vele szégyent. Mindenféle adalékanyagtól és állományjavítótól mentes, de ami a legfontosabb, nagyon finom. Ha tetszett a videó, ne habozzatok megnyomni a like gombot, ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne felejtsétek, ketten főzni jó! Sziasztok!